Mindenkinek az életében vannak olyan pillanatok, amikről soha senkinek nem beszél. Amiket még önmagának sem mer bevallani. Ez a történet pont egy ilyen pillanattal kezdődik. Egy titok, amit évekig őriztem a lelkem legmélyén. Egy teher, ami a hallgatásban csak egyre nagyobbra nőtt, és féltem, ha beszélek róla, megítélnek. De ma úgy döntöttem, megtöröm a csendet. Ez nem egy filmforgatókönyv, és nem is egy romantikus regény. Ez az én valóságom. Az életem egyik legzavarosabb szakaszában találtam magam, amikor ezek az érzések először hatalmukba kerítettek. Budapest zaját és kudarcait magam mögött hagyva visszatértem a szüleim házába, egy Eger melletti kis szőlőskertbe. A karrierem zátonyra futott, a szívem darabokban hevert. A szüleim ragaszkodtak hozzá, hogy a család legyen együtt, így a nyár utolsó heteit a birtokon töltöttem, ahol a levegőt a közelgő szüret édes illata lengte be. Azt hittem, a megszokott táj, a régi arcok és a meleg családi légkör majd megnyugvást hoznak. Legalábbis ezt reméltem. És akkor találkoztam újra Mátéval. Persze, ismertem őt gyerekkorom óta. Máté volt a birtok csendes gondnoka, az édesapám jobb keze. Egy ember, aki szinte eggyé vált a földdel, a szőlőtőkékkel. De azon a napon valamiért más szemmel néztem rá. Éppen a présház felől jött, a nap már alacsonyan járt, aranyfénybe vonva a tájat. Lenge, fehér vászonruhát viseltem, ami a meleg szellőben finoman a testemhez simult. A lábamon egyszerű bőrszandál volt, a lábfejemet vékonyan belepte a por. Máté megállt egy pillanatra, hogy megtörölje a homlokát. Fekete, rövid ujjú pólója feszült az izmos vállán, karját sűrűn borította a sötét szőr, amitől a bőre még napbarnítottabbnak tűnt. De nem ez ragadott meg, hanem a kezei. Erős, kérges kezek voltak, a körmei alatt földdel, az ujjain a szőlőlé lila foltjaival. Mégis, ahogy egy elkóborolt indát visszatessékelt a helyére, a mozdulataiban hihetetlen gyengétség lakozott. Aznap este a család a tornácon vacsorázott. Szállt a finom ételek illata, koccantak a poharak, apám büszkén töltötte a tavalyi egri bikavért. Én alig ettem, a tekintetemmel akaratlanul is Mátét kerestem, aki a többiektől kicsit távolabb, a korlátnak dőlve hallgatta a beszélgetést. Nem szólt egy szót sem, csak csendesen figyelte a nyüzsgést. A lenyugvó nap utolsó sugarai megvilágították az arcélét, a borostás állát, a szeme körül összegyűlő apró szarkalábakat. És akkor a nevetés és a csacsogás közepette a tekintetünk találkozott. Csak egy pillanat volt, de számomra megállt az idő. A szívem hevesen verni kezdett, a torkom kiszáradt. Ismeritek ezt az érzést, igaz? Mintha a világ összes hangja elnémult volna, és csak mi ketten léteztünk volna abban a néma párbeszédben. A sötét szemében valami olyasmit láttam, amit addig soha, egyfajta mélységet, egy csendes magányt, ami kísértetiesen hasonlított az enyémre. Azon az estén éreztem először, hogy valami visszavonhatatlanul megváltozott bennem. A szőlőskert suttogása hirtelen az ő nevét suttogta felém. Azok a napok, amik a tornácon töltött este után következtek, megváltoztatták a nyár ritmusát. A napjaim többé nem a céltalan semmittevésről szóltak. Egy új, titkos elfoglaltságot találtam, Mátét figyeltem. Minden mozdulatát, minden rezdülését ittam, mint a szomjazó a vizet. Reggelente, amikor a harmat még csillogott a leveleken, gyakran indultam sétálni a tőkék között. A vékony, lenge szoknyám alja nedves lett a fűtől, a mezítelen talpamat hűtötte a föld. Tudtam, hogy ő már kint van, valahol a sorok között dolgozik. Nem mentem közel, csak a távolból figyeltem, ahogy a metszőolló ritmusos kattanása megtöri a hajnali csendet. Láttam, ahogy a hátán megfeszülnek az izmok, amikor felemel egy nehéz ládát, vagy ahogy a nap megcsillan az izzadt tarkóján. Nem a testépítők mesterkélt izmai voltak ezek,
hanem az erő, amit a földből merített, a mindennapi munka ereje. És én ettől az ősi, nyers erőtől egyszerre éreztem magam biztonságban és gyengének. A kommunikációnk néma jelekből állt. Egyik délután a kedvenc olvasóhelyemen, a diófa alatti padon egy tökéletes, hamvasfürt muskotájszőlő várt rám, pontosan olyan, amilyet a legjobban szeretek. Senki nem látta, hogy odatette, és én sem kérdeztem semmit. De tudtam, hogy tőle van. Az apró, néma gesztus többet mondott minden szónál. Egy vallomás volt, érintés nélkül. Máskor én hagytam egy pohár hideg bodzaszörpöt a kerti csap melletti kövön, ahová inni járt. Sosem láttam, hogy megissza, de a pohár mindig üresen került vissza a konyhába. Ezek voltak a mi kis titkaink, a mi közös, kimondatlan nyelvünk. Az egyik különösen füllett, vihar előtti délutánon apám leküldött a pincébe egy palack óborért a vacsorához. Ahogy lenyitottam a nehéz, tölgyfa ajtót, megcsapott a hűvös, dohos levegő. A levegő nehéz volt, az ódonhordók, a nedves föld és az erjedő gyümölcs édesfanyar illata keveredett benne. A kőfalakról víz csordogált, a lámpás fénye misztikus árnyékokat vetett a pókhálós polcokra. És akkor megláttam őt. Az egyik keskeny sor végében állt, egy régi hordót vizsgált. Csak a kopott, sáros bakancsa és a sötét nadrágja látszott. Lassan elindultam a polcok között, a papucsos lábam nesztelenül siklott a nyírkos kövön. Ahogy közeledtem, a szívem egyre hevesebben vert a torkomban. Meg kellett állnom mellette, hogy elérjem a keresett bort. A tér szűkös volt, a testünk között alig maradt néhány centiméter. Éreztem a bőréből áradó melegséget, a föld és a tiszta izzadtság férfias illatát. Egyikünk sem mozdult, egyikünk sem szólt. Hallottam a saját szapora lélegzetemet, és mintha az övé is ugyanolyan szaggatott lett volna. A feszültség szinte tapintható volt a hideg levegőben. Kinyújtottam a kezem a palackért, és ahogy elhaladtam mellette, a karja egyetlen, villanásnyi pillanatra az enyémhez ért. A pólójának durva vászna és a bőrének melegsége egyszerre égetett és borzongatott meg. Egy apró áramütés, ami végigfutott az egész testemen. Felkaptam a fejem, és a szemébe néztem. A félhomályban a tekintete sötétebb volt, mint valaha. Vágyat láttam benne, és valamiféle fájdalmat is. Visszafojtott lélegzettel, a borral a kezemben siettem ki a pincéből. A szobámba menekültem, és becsuktam magam mögött az ajtót. A hátamat a fának vetettem, és lecsúsztam a földre. Órák múlva is éreztem a karomon az érintésének nyomát, a helyet, ahol a bőre az enyémhez ért. Ez már nem csak egy futó érzés volt. Ez egy mély, sötét örvény volt, ami lassan, de biztosan húzott maga felé, és én nem tudtam, és talán nem is akartam ellenállni. A szüreti mulatság közeledtével a falu levegője megtelt várakozással. Napközben a traktorok zaja és a vidám kiabálások zaja töltötte be a dűlőket, esténként pedig a távolból harmonika szó és nevetés szűrődött át a szőlőskertek felett. Ez a közösségi izgalom azonban bennem csak feszültséget szült. Úgy éreztem magam, mint egy kalitkába zárt madár, akinek a lelke a rácsokon túlra vágyik, de a teste mozdulni sem mer. Egyik délután, amikor a hőség szinte elviselhetetlen volt, és a házban mindenki a délutáni szictáját töltötte, nem bírtam tovább. Le kellett rázzam magamról ezt a fullasztó nyugalmat. Kinyitottam a szekrényem, és a kezem egy olyan ruhára esett, amit már rég nem viseltem. Egy egyszerű, spagettipántos nyári ruha volt, de a színe olyan volt, mint az érett megy, mély, vörös, szinte kihívó. Rövidebb volt, mint amit általában hordtam, az anyaga finom sejem, ami hűvösen simult a bőrömre. A hajamat csak lazán feltűztem egyetlen csattal, hagyva, hogy néhány tincs az arcomba és a nyakamba hújjon.
A bokámra egy vékony, ezüst láncot csatoltam, egy apró csengővel, ami minden lépésemnél halk, szinte halhatatlan neszt adott. Nem viseltem mást, csak egy pár egyszerű, lapos talpú szandált. Ki akartam törni a jó kislány szerepéből, legalább a saját magam számára. Nem a szőlőbe indultam, hanem a birtok eldugottabb része felé, a régi gépszín mögé, ahová a rozsdás, elfeledett eszközöket száműzték. És ott találtam rá. Egy öreg, Csepel traktor motorja fölé hajolt, amit apám már évekkel ezelőtt leírt. A levegőt a forró fém, az olaj és a benzin szúrós szaga töltötte be. Máté egy újatlan, izzadságtól nedves, szürke trikót viselt, ami rátapadt a hátára, kirajzolva minden izmát. A karja és a keze fekete volt a gépolajtól. Annyira elmélyedt a munkában, hogy nem vett észre. Egy vizes kancsóval a kezemben léptem közelebb. A szandálom alatt megcsikordult egy kavics. Felnézett. A szeme végig siklott rajtam, a vörös ruhán, a szabadon hagyott vállamon, és egy pillanatra megállapodott a kilátszó bokámon. Nem szólt semmit, csak lassan felegyenesedett, és egy rongyal törölgetni kezdte az olajos kezét. Azt hittem, ez már soha többé nem fog beindulni, mondtam halkan, a traktorra bökve, hogy megtörjem a csendet. A legtöbb dolog megjavítható. Csak idő és türelem kell hozzá, felelte a rekettes hangján, de a szemét nem vette le rólam. A hangjában volt valami, ami arra utalt, hogy nem csak a motorról beszél. Leültem egy közeli szénabálára, a vörös ruha anyaga szinte világított a rozsdás fémek között. Felhúztam az egyik térdem, és a ruhám szegélye még feljebb csúszott a combomon. Láttam a pillantását, ahogy egy pillanatra odatévedt. Nem volt tolakodó, inkább csak egy csendes, elismerő megfigyelés. Levettem az egyik szandálomat, és a mezítelen talpammal a másik bokámat kezdtem simogatni, játszva a vékony ezüst lánccal. A kis csengő halkan koccant. Máté letette a rongyot. Lassan, megfontoltan elindult felém. A szívem a torkomban dobogott, olyan hangosan, hogy attól féltem, ő is hallja. Megállt előttem, olyan közel, hogy éreztem a testéből áradó hőt. De nem nyúlt hozzám. A tekintete a lábfejemre szegeződött. Lehajolt. Nem térdelt le, csak mélyen előrehajolt, mint aki imádkozni készül. Azt hittem, a kezemért nyúl, vagy megérinti az arcomat. De nem. Az egyik még mindig olajfoltos mutatóujjával, hihetetlen gyengétséggel megérintette a bokámat, pontosan ott, ahol az ezüst lánca bőrömmel találkozott. Az ujjának durva bőre és a hűvös fém kontrasztja végigborzongatott a gerincemen. Lassan végighúzta az ujját a bokacsontomon, egy vékony, szürke csíkot hagyva a bőrömön. Egy halk, folytott sóhaj szakadt ki belőlem. Az a sötét, piszkos nyom a bőrömön intimebb volt minden csóknál. Egy jel volt, egy titkos megbélyegzés, amit csak mi ketten értettünk. Lilla! Hol vagy? Hallatszott a távolból anyám hangja. Mint akiket áramütés ért, úgy rezzentünk szét. Máté azonnal felegyenesedett, és hátrált egy lépést, az arca újra kifürkészhetetlen maszkká vált. Én kapkodva felvettem a szandálomat, a szívem eszeveszetten kalapált. Felálltam, és egyetlen szó nélkül, hátra sem nézve siettem vissza a ház felé. De egész úton éreztem a tekintetét a hátamon. És a bokámon ott égett a nyoma. A rozsda és a sejem közös, kitörölhetetlen nyoma. A szüreti mulatság estéje nehéz, fűszeres illatokkal és várakozással telepedett a völgyre. A levegőben, a bográcsban rotyogó gulyás, a frissen sült kürtős kalács édes fahéj illata és a bor fanyar aromája keveredett. Az emberek összegyűltek a birtok központi terén, ahol egy hatalmas mágia lángjai táncoltak az alkonyatban, hosszúra nyújtva az árnyékokat. Én is ott voltam a tömegben, de a lelkem máshol járt.
Anyám ragaszkodott hozzá, hogy viseljem az egyik régi, hímzett népviseleti blúzát, amit a nagymamámtól örököltem. Hosszú, fehér vászonszoknyát vettem fel hozzá, ami minden lépésnél finoman a bokám köré tekeredett. Hogy lázadjak egy kicsit, a blúzt a vállamnál lejjebb húztam, szabadon hagyva a kulcscsontomat és a nyakam ívét. A hajamat kibontva hagytam, engedve, hogy a hosszú, sötét fürtök a hátamra omoljanak. A bokámon, a szoknya alatt, ott volt az ezüstlánc. Diszkrét emlékeztető a délutánra, egy titok, ami csak az enyém volt. Vagyis azt hittem. A tekintetemmel Mátét kerestem, miközben úgy tettem, mintha a zenészeket figyelném. Végül megláttam. A tömeg szélén állt, egy tölgyfának dőlve, karbatett kézzel. Letisztálkodott. Egy egyszerű, sötét inget viselt, az ujját feltűrve, kilátszott az erős, szőrös alkarja. Az arcát a tűz fénye világította meg, komor volt és kifürkészhetetlen, de a szeme engem keresett. Amikor a tekintetünk találkozott a táncoló lángokon keresztül, a gyomromban minden összeszűkült. Mintha egy láthatatlan szál kötött volna össze minket, ami a távolság és a tömeg ellenére is megfeszült. A zenekar rázendített egy féktelen csárdásra. Az egyik szomszéd fiú udvariasan felém lépett, táncba akart hívni, de mielőtt válaszolhattam volna, egy árnyék vetült ránk. Máté volt az. Egy szót sem szólt, csak megragadta a kezem. A tenyere forró és kemény volt, az érintése parancsoló. A fiú zavartan visszahúzódott. Máté behúzott a táncoló kör közepébe. A zene egyre gyorsult, a hegedű sírt, a bőgő dübörgött. Forogtunk, pörögtünk, a világ egyetlen elmosódott folttá vált körülöttünk. A szoknyám pörgött körülöttem, mint egy fehér virágkelyhe, a hajam az arcomba csapódott. A másik kezét a derekamra tette, és olyan erővel tartott, mintha soha nem akarna elengedni. Éreztem a testének minden rezdülését, az izmainak feszülését az ing alatt. Az arcunk néha csak centiméterekre volt egymástól. Belélegeztem az illatát, nem drága parfüm volt, hanem tiszta szappan, a föld és egy leheletnyi bor keveréke. A nyers, férfias illata megrészegített. Amikor a zene végül elhalt, lihegve álltunk meg. A tömeg tapsolt, de mi nem hallottuk. Máté még mindig fogta a kezem. Anélkül, hogy egy szót szólt volna, húzni kezdett maga után, ki a fényből, a sötétség felé. Senki nem vett észre minket, mindenki a zenével és a borral volt elfoglalva. A régi présházhoz vezetett. Az ajtó nyikorogva nyílt ki. Odabent koromsötét volt, és a levegőben az erjedő meszt nehéz, édes szaga terjengett. Becsukta mögöttünk az ajtót, elzárva a mulatság zaját és fényét. Csak a réseken beszűrődő halvány derengés világított meg minket. A falnak támasztott. A testem remegett, de nem a félelemtől. Lassan felemelte a kezét, és egy elkóborolt tincset kisimított az arcomból. Az ujjai végig sikáltak a halántékomon, a bőre durva volt, de az érintése gyengéd. A másik kezével még mindig a derekamat fogta. Közelebb hajolt. Éreztem a forró leheletét a bőrömön. Azt hittem, meg fog csókolni. Vártam, szinte könyörögtem érte. De az ajka nem az enyémet kereste. Lassan, szinte gyötrelmesen végig haladt az arcom mellett, és a nyakamba fúrta az arcát, pont oda, ahol a vállam szabadon volt. Mélyet lélegzett, mintha az illatomat akarná a tüdejébe zárni. A borostás arca finoman dörzsölte a bőrömet, és a testem minden porcikája lángra gyúlt ettől az egyszerű érintéstől. Lilla suttogta a nevemet, a hangja reket volt és folytott. Aztán hirtelen elhúzódott, csak annyira, hogy a szemembe tudjon nézni a sötétben. A tekintete égett. Mondd, hogy hagyjalak békén, Lilla. Kérlek. Mert ha nem, én nem fogok tudni. A szavak ott lebegtek köztünk a sötétben, nehezebben, mint az erjedő meszt illata.
Mondd, hogy hagyjalak békén. Egy utolsó esély, egy menekülőút, amit felajánlott nekem, vagy talán saját magának. A szívem egyetlen, fájdalmasan dobbanással válaszolt a fejemben. Nem. A számat azonban nem tudtam kinyitni. A levegő megfagyott a tüdőmben. Szavak helyett a testem cselekedett. Lassan, mintha víz alatt mozognék, felemeltem a reszkető kezemet, és az arcához érintettem. A borostája felsértette a tenyerem puha bőrét, a kontraszt egyszerre volt durva és hihetetlenül intim. A hüvelykujjammal végig simítottam az alsó ajkán. Egy fojtott hang hagyta el a torkát, és ez a hang volt az én igazi válaszom. A jel, amire mindketten vártunk. Többé nem volt visszaút. Az önuralma, amit hetekig épített, egyetlen pillanat alatt omlott össze. Átkarolt, és felemelt, mintha egy pille lennék, majd a présház közepén álló hatalmas tölgyfaasztal hűvös lapjára ültetett. A lábaim az oldala köré fonódtak. A tűz fénye a deszkák résein keresztül vörös csíkokat festett a fehér szoknyámra. A keze mohón fedezte fel a testem. Nem tépte le rólam a ruhát, hanem lassan, szinte kínzóan kezdte el kibontani a népviseleti blúzom bonyolult zsinórját a nyakamon. A durva, kérges ujjai ügyetlenül mozogtak a finom anyagon, és ez a kontraszt őrjítőbb volt minden erőszaknál. Miközben a blúzom lassan megnyílt, az ajka az enyémet kereste. Az első csókunk nem volt gyengéd. Éhség volt benne, hetek óta elfojtott vágy, a kimondatlan szavak keserű íze és a bor édessége. A keze lecsúszott a lábamra, végig simított vádlimon, egészen a bokámig. Az ujjai megtalálták az ezüst láncot. Egy pillanatra megállt, mintha emlékezne a délutánra a gépszínben. Ahogy a teste az enyémhez simult, ahogy a szenvedély egyre magasabbra csapott, a vékony lánc megfeszült, és egy halk, szinte észrevehetetlen pattanással elszakadt. A kis csengő, ami addig minden lépésemet kísérte, némán gurult le a sötét, földes padlóra. A csendje fülsiketítő volt. A blúzom lecsúszott a vállamról. A hűvös levegő és a forró bőre érintése egyszerre borzongatott meg. A vihar, ami hetek óta gyűlt bennünk, végre lecsapott. A présház sötétjében, az erjedő gyümölcsök és a régi fa illatában két világ olvadt egyé, ledöntve minden falat, elégetve minden szabályt. Idő és tér megszűnt létezni, csak a ritmusos lélegzetvételünk és a testünk egymásnak feszülő ereje maradt. Minden érintés egy vallomás volt, minden sóhaj egy eskü. Hajnalodott, amikor a présház repedésein beszűrődött az első szürke fény. A földön feküdtünk, egy halomrégi, porosan illatozó zsákvásznon. Máté mellettem aludt, az arca nyugodt volt, mintha éveket fiatalodott volna. Egy pillanatra minden tökéletesnek tűnt. A béke, amit éreztem, mélyebb volt, mint bármi, amit valaha tapasztaltam. De a felkelő nap fénye magával hozta a valóságot is. Csendben felöltöztem. Mielőtt kimentem volna, lehajoltam, és megcsókoltam a homlokát. Kint a levegő csípős és tiszta volt. Mezítláb, a cipőmet a kezemben tartva osontam vissza a házba, a szívem tele volt egyszerre félelemmel és egy diadalmas, új érzéssel. Azt hittem, senki nem vett észre. Becsuktam magam mögött a szobám ajtaját, és a hátamat neki támasztva lecsúsztam a padlóra, egy mosollyal az arcomon. A konyhából halk zajok szűrődtek ki. Apám már fent volt. Erőt vettem magamon, és kimentem egy pohár vízért, készen arra, hogy a legártatlanabb arcomat vágjam. Ott ült a nagy tölgyfaasztalnál, a hátát a felkelő nap világította meg. Nem nézett rám, csak a kezében tartott kávéscsészét bámulta. Jó reggelt, apu, suttogtam. Lassan felemelte a tekintetét. A szemében nem volt harag. Csak valami hideg, kiismerhetetlen szomorúság. Nem szólt semmit. Csak kinyújtotta a kezét, és az asztal közepére, a fénysávba tett valamit.
Valami apró és ezüstös csillant meg a fa erezetén. A kis csengő volt az. A törött láncomról. Apám mélyen a szemembe nézett, és olyan halkan, hogy alig hallottam, csak ennyit mondott. Remélem, megérte, kislányom.